Sziasztok! A mai részben a formok feldolgozásával fogunk foglalkozni. Tehát az űrlapok feldolgozásával. Kezdjünk is be, nyissuk meg a notepadet. Az űrlapok feldolgozásához két dologra lesz szükségünk. Az egyik maga az űrlap, a másik a feldolgozó fájl. Az űrlap az egy HTML űrlap. Ezt el is mentem. HTML. Nem tudom. Az index HTML. Ugye ennek van egy nyitó és záró tagja, és ez a kettő közé fog kerülni maga az űrlap. Itt még fönt meg kell adnunk különböző paramétereket. Az egyik ilyen a method, erről majd később fogok még beszélni. A másik ilyen az action. Az action az a feldolgozó.php lesz. Metód van, meg kettő választási lehetőségünk van. Van a get, illetve a post. Ezek között meg fogom mutatni majd a különbséget, most kezdjük a get-tel. A form taggen belül input tagekkel tudunk létrehozni majd mezőket. Ezt meg is nézzük. Minden igaz, akkor hát nem good. Van server offline. Elindítjuk. Igen. Itt látható is, hogy egyből egy normál szöveges mezőt hozott ide nekünk létre, annyi, hogy ez az input. Ez így önmagába kevés lesz nekünk. Az inputnak van egy type paramétere. A type paramétere ide meg kell adni, hogy ő ilyen esetben egy text. Kell neki egy name, tehát egy név, amivel majd a PHP fájlban be tudjuk azonosítani, hogy melyik elem volt az. Legyen egy text 1. Akkor kérjük meg most egyszerűen egy nevet. És ezt majd később kiíratjuk. Az input az egy önlezáró tag. Tehát neki nincsen ilyen, hogy per input. Neki egyszerűen egy per, és utána záródik le csak az egész. Nézzük is meg a változást. Ugye kiírodott a név. Ez nem módosult. Csináljunk még egy input mezőt. Ennek az értéket adjuk submit-ra. Illetve a nevét is írjuk át. Ilyen submit. Illetve itt van egy újabb paraméter, ez a value. Nem tudom, mit a különbség a... Ugye, hogyha nem adunk meg a value-ból semmit, akkor egy üres lesz itt a gomb. Ha nincs a value, akkor a böngésző alapértelmezett kiegészíti nekünk. Illetve itt mi is beírhatjuk például, hogy mehet. Tehát akkor most van egy egyszerű űrlapunk, ami bekéri a nevet, illetve elküldi azt. Csináljuk meg hozzá a feldolgozó PHP fájlt. Kezdjük ugye nyitó és záró tagekkel. Feldolgozó PHP.
Ez a feldolgozó PHP egy tömbben fogja megkapni az adatokat. Két tömb közül lehet ugye az egyik, mégpedig az a metódban megadott lesz a tömb. Tehát vagy get, vagy post. Írjuk akkor ezt meg gettel, és akkor megmutatom, mi fog történni. Mivel ez a változó, ez úgynevezett állandó változó, ezért ennek ugye a dollárja aláhúzás, get lesz az értéke. Mondjuk, hát, mit csináljuk így, get, ugye ez egy tömb, és ennek vannak elemei, tehát ez így lenne egy tömb. Szimplán írassuk most ki. Printer parancsal kiíratjuk a get tömböt. Ez így egyszerű. Beírjuk ide, hogy Gábor. Ugye a text egy az a Gábor lesz, a submit pedig egy mehet tartalommal fog visszatérni nekünk ide. És akkor itt jön a különbség a get és a post között. Gettel a formunk itt fönn az URL-ben fogja elküldeni az adatokat. Tehát itt látható azt, hogy a text egy egyenlő Gábor, egy submit egyenlő mehet. Ide mondjuk be is írhatok bármit. Tehát így lehet manipulálni a feldolgozó PHP-t. Ez például kereső dobozoknál, vagy keresőknél jó. A get. Menjünk vissza. És akkor írjuk át postra. Ugye feldolgozó az postot fog. Ez is post. Lefrissítjük. Ja. Maradunk itt, igen. Akkor Gábor az marad, mehet. És elküldte, ugye, hogy Gábor az a mehet. És itt fönt az URL-ben nincsen ott ez a kettő változó. Tehát ezt nem lehet így befolyásolni. Még megmutatok itt pár típust. Van az úgynevezett e-mail típus. Most feldolgozó PHP, ezt nem fogom. Az e-mail típusban a böngésző automatikusan egy e-mailt vár. Ez valamiért nem. Egy Chrome. Elvileg az valamiért ő sem most. Pedig ennek működnie kéne. Hát ez itt a gond. Body. Érdekes. Pedig ez egy HTML5 szabvány. Tehát ennek itt fel kéne dobnia, hogy hibás e-mail címet adtunk meg. Illetve itt vannak ilyenek, hogy required. Szerintem de ez működik, érdekes. Az e-mail nem működik, de a required az igen. Tehát ezzel úgymond kötelezővé tesszük a mezőnket. Szóval, ha nincs kitöltve, addig nem engedi elküldeni a formot. Na, érdekes, most működik. Kérjük, adjon meg egy e-mail címet. Tehát ez az asd az nem egy e-mail cím, viszont az asd.hu az már egyből jó. Szerintem itt is működik most már. Igen. Ki is kell tölteni, és e-mail címet kell megadni. Szuper. Itt a változókat többféleképpen lehet kiszedni ugye post tömbből. Tegyük fel, hogy név egyenlő. Ugye akkor postnál maradva.
host, és itt jön képbe, amit megadtunk, az a name. Tehát ide be kell írnunk azt, hogy text 1. Jó, ezt ki lehet echozni. Beírunk egy e-mail címet. És kiírja, hogy Gábor. Ennyi lenne ez a rész. Bármi kérdés lenne, akkor így a YouTube-on a videó alatt fel lehet tenni komment. Úgy döntöttem, hogy folytatom, és még egy videót ezzel együtt fog feltenni. És ez az űrlapok által elküldött adatok ellenőrzésére ellenőrzését fogja bemutatni. Ugye itt a feldolgozó fájlunk, ide vegyünk fel két változót, ugye a név és az e-mail változó. A név az volt a text 1, az e-mail pedig az e-mail változó. Na, itt egy egyszerű if függvénnyel meg fogjuk nézni, hogyha a név ugye nem üres. Igaz, hogy itt ellenőriztük ezt itt kérjük a böngészőt, hogy ugye ne lehessen elküldeni üresen ezt a formot, de ezt ki lehet kapcsolni a böngészőben. Illetve hát az e-mailt is látok, hogy nem nagyon ellenőrzi. Ezt most nem fogom bemutatni, hogy kéne. Majd később, amikor teljes rendszert összeállítjuk. Tehát itt az if-be egy új függvényt vezetünk be, az empty. Ugye ez, hogyha itt beadom neki a nevet, tehát a név változót, ez azt fogja csinálni, hogyha ez a név változó üres, ezt ki is szedem, és akkor be lehet mutatni legalább. Tehát ha ez a név, ez üres, akkor megy be ide. Nekünk ez nem lesz jó. Gyorsan kiírítjuk itt a nevet vele. Megmutatom. Ja. Frissítünk rajta egyet. A frissítés. Ugye hát nem is tudja kiírni a nevet, kiírjuk ide ugye. Tehát ezt kiírja, hogy és nem írja ki a nevet, ugye nem is tudná. Nekünk viszont az kell, hogy ide csak akkor jöjjön be a program, ha ez nem üres. Ez pedig egy felkiáltójel kell ide a függvény elé. Tehát most nem fog semmi történni, ehhez vegyünk is föl egy elszágat, ami kiírja, hogy nem adtad meg a neved. Így. Így, ilyen egyszerű, ide meg teszünk egy linket a végére. És vissza. Így, ez meg az index.html lesz. Tehát vissza is mehetünk. Ha megadunk nevet, megírjuk Gábor, akkor kérje, hogy Gábor. Kiírjuk elé, hogy üdv. Üdv Gábor. Meg mögé, hogy felkiáltójel. És mondunk itt egy sor törést. Kicsit csodolok így egybe, de... Tehát kérje, hogy üdv Gábor. Itt, ugye bemutattam már a logikai operátorokat. Szerintem ez is volt, hogy ez az és operátor. Nem mutattam be, akkor most bemutatom. Ő az és.
Itt van még a vagy, ezt az altgörő W-vel kell előcsalogatni. Nekünk most az kell, hogy ha az e-mail is meg van adva, csak akkor megy ide. Őket meg is adjuk. Az e-mail címed, e-mail. És egy sortörés a visszagomb miatt. Bár ezt nem itt kéne, mindegy. Itt akkor beírjuk ugye megint, hogy don't empty. És az e-mail változó. Miért vannak ezek kijelölve? Neved, ezt frissítjük, vagy az e-mailed. Ugye visszamegyünk, kitöltjük a nevet és az e-mailt is, és nem van az e-mail címen isdf dshui. És akkor itt az előző MySQL-es leckéhez visszatérve, ugye miután itt ellenőriztük ezeket az adatokat, itt el is lehetne tárolni őket egy adatbázisban. Ezt szerintem majd a következő utáni részben fogom bemutatni, amikor megy elkészül az egész rendszer. Ja. Tehát akkor ennek így itt kéne lennie a MySQL-i Connectnek, illetve itt lehetne ugye a MySQL-i ez a query. De mi ugye lehetett látnia most egy Windows 7-es rendszer, majd létrehozunk itt legközelebb egy adatbázist hozzá, és az is be lesz mutatva. Ennyi lett volna ez a rész. Bármilyen kérdés merül fel, itt a videó alatt YouTube-on lehet kommentbe megkeresni, illetve akár az e-mail címemre is lehet írni, hogy hosszabb kérdés van, ez az info@kgábor.net. Ide is nyugodtan lehet küldeni e-mailt, hogyha PHP-val, HTML-lel kapcsolatos kérdésed van.